Továbbra is hangot kell adjak kisebb fajta döbbenetemnek, ami annak szól, hogy hallgatóink és nézőink 47%-a még mindig nem iratkozott fel csatornánkra, annak ellenére sem, hogy rendszeresen követnek bennünket, sorra nézik vagy hallgatják podcastjainket. Bár a legutóbbi kérésemet e tárgykörben többen teljesítették, de még mindig nem elegen. Újra kérek egy kis szívességet, mielőtt belekezdünk ebbe a mostani adásba. Amennyiben általában tetszik a sorozatunk, amit két hetente készítünk önöknek, és támogatni szeretne bennünket, csak kattintson egyet a feliratkozás gombra itt a YouTube-on a képernyő alatt, a Facebookon pedig a követem gombbal kell ugyanezt tenniük. Ha ön összesen ennyit tesz értünk, én és csapatom tagjai következetesen és folytatólagosan mindent elkövetünk annak érdekében, hogy ez a podcast sorozat, azaz beszélgetéseink hétről hétre jobbak és még jobbak legyenek, és például azzal is az ön kedvébe igyekszünk járni, hogy figyelembe vesszük visszajelzéseiket, téma és vendégajánlataikat, meghívjuk ide azokat, akiket például ön javasol nekünk. Itt tettünk legutóbb is a debreceni Viáros fiúk, vagy a Borbély Alexandra Nagy Ervin színész házaspár meginvitálásával is, hogy ezekkel együtt is egyre teljesebb legyen az, ami önökkel együtt több mint 4 éve építgetett közös történetünk. Köszönöm szépen, ha ön most eleget tett kérésünknek, és feliratkozott. Mostanában az ember néha már úgy érzi magát, mintha egy rettenetes viharban, egy hatalmas mezőn állna, miközben körülötte kíméletlenül csapkodnak a villámok, és fogalma sincs, mikor sújtanak le rá, és hogyan védekezhetne ellenük. Nem tudni, hogy melyik lokális fegyveres konfliktusból lesz az egész világra kiterjedő háború, és az milyen háborúvá fog szélesedni. Marad-e esély egyáltalán a túlélésre, és ha marad, az milyen túlélés lesz már a megszokott életkörülmények hiányában, amikor szétbombázták az emberek otthonát épp úgy, mint a víz, villany és gázvezetékeket, azaz a túlélés majdhogy nem, legfeljebb egy barlanglakó életét jelentheti. Mindez pedig pusztán azért, mert úgy adódott, hogy a világban vérmes férfiak gyülekezete került hatalmi, döntési pozíciókba, olyan emberek, akik területi hódításokban és persze saját gazdagságukban látják biztosítva az úgynevezett nemzeti érzéseik megvalósulását, a saját biztonságukat mások pusztulása árán képzelik el, és akiknek a saját polgáraik biztonsága és életminősége a legkevésbé fontos. Pillanatnyilag, és nem tudjuk, meddig tart ez a pillanat, az ő kezükben van a világ sorsa, és a mi egyéni sorsunk, hiszen legtöbbjük mégiscsak az emberek matematikai többségének támogatásával került hatalomba, mert a matematikai többség elhitte nekik, hogy ők fognak megszabadítani az egyébként a normális hétköznapi élettel járó problémáktól. Az emberek többsége hagyta és kitartóan hagyja magát hangzatos szólamokkal, meggyőzőnek tetsző hazugságokkal átverni, olyannyira, hogy talán még akkor sem jönnek rá, milyen iszonyúan rossz cseréket csinált vagy csinál, amikor végül lecsapnak majd ezek a bizonyos villámok. A szomszédunkban 3,5 éve zajló kíméletlen orosz területszerző háború mellé robbant be a közel-keleti vérengzés, előbb izraeliek, majd gázaiak tömeges lemészárlásával, és most ezekben a napokban arra kell figyelnünk, hogy meddig eszkalálódik az izraeli-iráni konfliktus. Hogy képes-e visszaütni Irán, beszáll-e az arab világ a két ország összecsapásába, és az új amerikai vezetés, amely néhány hónapja még a világ különböző részeit akarta gazdasági fenyegetésekkel magához csatolni, de ha ez nem elég, akkor fegyverekkel is, milyen mélységig lép ebbe a konfliktusba. Ezen közben pedig Kína rendre fokozni törekszik a Tajvan fenyegetésére szolgáló akcióit, egyre másra repteti a harci repülői Tajvan légterében, néhány napja éppen 74 repülő és számos hadihajó gyakorlatozott Tajvan közelében, és szándéka szerint fegyverekkel segíti Pakisztánt az India elleni fenekedésében. És ez idő alatt
Észak-Korea az oroszok háborújához szolgáltat fegyvereket és segédcsapatokat, miközben másik szomszédságunkban, a Balkánon újabb tűzfészke kialakulása fenyeget az emlegetett vérmes férfiak, köztük az állítólag békepárti magyar miniszterelnök hatható segítségével. És akkor Afrikáról, köztük Csádról, ahol katonai szerepvállalásra készül a magyar politikai vezetés, még csak nem is beszéltünk. Tehát bőven lesz megbeszélnivaló téma és kérdés mára is Buda Péter biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági szakértővel. Kihagytam-e valamit az iménti összegzésből? Hát lehetne még sorolni egyébként, például az északi sark körül biztonságpolitikai problémákat, az európai nukleáris védelemmel kapcsolatos hiányosságokat, de amire én felhívnám külön a figyelmet az az, hogy mindezt érdemes rendszerben látni, és azzal tisztában lenni, hogy mindezek a válságok tulajdonképpen a világrendünknek a válságát jelzik, vagyis a probléma annál súlyosabb, mint hogyha csak ezeket az egyedi válságokat összeadnánk. Ezeknek a szinergiájáról van szó, és annak a rendnek a lebomlásáról, amely az elmúlt évtizedekben egy viszonylagos békét tudott a világnak biztosítani. Minden esetre az nem lehet véletlen, hogy a nyugat-európai országok közül több is, például Dánia vagy Németország igyekszik felkészíteni a polgárait egy esetleges háborús helyzetre, vagy ezt te már túlzott óvintézkedésnek tartod? Semmiképpen nem. Az, ami zajlik Európában, és aminek egy úgymond a jéghegy csúcsának tekinthető az Ukrajnával szembeni orosz agresszió, az európai biztonsági berendezkedésnek vagy architektúrának az összedőlésével fenyeget, és ennek a hátterén ezek az országok, különösen amelyek jobban kitettek egy esetleges orosz agressziónak, nagyon is jól teszik, hogyha erre felkészülnek, már csak azért is, mert ez a felkészülés segít elrettenteni egy ilyen agressziót. Tehát nem pusztán arról van szó, hogy szükség lesz majd rá akkor, amikor Oroszország ténylegesen támad, hanem arról van szó, hogy ezek az intézkedések elrettenthetik Moszkvát attól, hogy ilyenfajta agresszióban gondolkodjon. Már is fölreppentettél egy csomó olyan problémát, amiben majd belemegyünk, de mielőtt elkezdjük szétszálazni a konfliktusokat, előtte nem több mint 10 másodpercben támogatóink jelentkeznek be. Mozizni nélküled? Na még mit nem? Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank, váltsd velünk valóra! Ebben a mostani podcastben Buda Péter biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági szakértővel tekintjük át a világpolitika aktuális válságterületeit. Kezdjük a még mindig forrónak látszó konfliktussal, az iráni atomlétesítmények közelmúltbeli amerikai bombázásával. A Financial Times azt írta, idézem, az iráni teokrácia őrületes csapásokat szenvedett el, de továbbra is rakétákkal lőtte a zsidó államot. Az izraeli miniszterelnök Netanyahu ugyanakkor nem tudta felszámolni a nukleáris programot, ami aláhúzza, hogy teljes őrület volt megindítani a háborút. Ebben a megállapításban, amit tesz az újság, több olyan részletkérdés is van, amelyekről szerintem beszélnünk kell. Például arról, hogy szerinted is teljes őrület volt-e megindítani ezt a támadást Irán ellen? Hát ezt a kifejezést én azért túlságosan, hogy is mondjam, a sommásnak tartom, mert eltakarja azt a tényt, hogy egy nukleárisan felfegyverzett iszlám teokrácia, illetve iszlamista teokrácia, amely bevallottan Izraelnek a megsemmisítésére törekszik, de bármelyik más országot megnevezhetnénk, csak ugye ezt ők egészen konkrétan megfogalmazták. Egy ilyen országnak a megjelenése a nemzetközi porondon, különösen az energetikai szempontból nagyon kiemelten fontos Közel-Keleten, az világ tragédiához vezetne. Tehát mindenképpen árnyalni kéne azokat a véleményeket, amelyek ezt az akciót bírálják. Én is sok problémát látok egyébként ezzel kapcsolatban, de azzal együtt, hogy kritizáljuk az akciót, mindenképpen meg kéne fogalmazni azt is, hogy mi lett volna a helyes eljárás egy ilyen esetben. Miért éppen most történt, ami történt? Miféle információk késztethették arra Izraelt, illetve Amerikát, hogy nem lehet tovább várni, muszáj megakadályozni az atombomba előállítására irányuló iráni előkészületeket, mert ugye erről volt szó?
Igen, hát nem biztos, hogy erre teljes körű választ tudunk adni, mert az ügy jellegéből fakadóan nagyon sok információ rejtve lehet előttünk. Ami egészen biztos, hogy Izrael az elmúlt 1-2 év lépései következtében olyan stratégiai előnybe került Iránnal szemben, amelyet nehéz lett volna nem kihasználni. Gondolok itt arra, hogy az Irán által használt úgynevezett proxy csoportok, tehát a Hamas és a Hezbollának a gyakorlati megszüntetése, legalábbis most így középtávon, illetve tulajdonképpen terrorszervezet. 2 terrorszervezet, igen, amelyek bőven el voltak látva Irán által olyan fegyverrel, amelyek képesek lettek volna Izraelt visszatartani attól, hogy Iránnal szemben hatékonyan lépjen fel. Ugyan ide tartozik a szíriai rezsimnek a megbukása is, tehát gyakorlatilag 3 olyan tényezőnek a kiiktatásáról van szó, amelyeket Irán felhasznált volna Izraellel szemben. Erre azért lett volna egyébként óriási szüksége, mert Iránnak gyakorlatilag légiereje, mármint potens légiereje nincsen. És azt a távolságot, amelyet át kellett volna hidalnia egy Izraellel szembeni sikeres háború esetén, azt a Izrael környékén, szomszédságában elhelyezett proxy erők révén szándékozott áthidalni. Most ezek megszűntek, ezek a proxy erők. Ezeknek a megszüntetésébe Izrael óriási erőfeszítéseket tett, titkosszolgálati és katonai erőfeszítéseket. Ezek az erőfeszítések éveket emésztettek fel, ezeket nem lehet hétről hétre vagy hónapról hónapra megismételni. Izrael nyilván ezt az előnyt, amelyet ezzel ki tudott alakítani, ki akarta használni, tekintettel arra, hogy az iráni atomprogram, és ebben nyilván később belemehetünk, hogy milyen határidőkön belül, de tulajdonképpen belátható időn belül képes lett volna nukleáris tölteteket, illetve rakétát is produkálni. Az iráni-izraeli kibékíthetetlennek látszó ellentét egyik ideológiai gyökere még Khomeini ajatollah 40-45 évvel ezelőtti nyugat és cionizmus ellenes retorikájához nyúlik vissza, és mennyiben ideológiai és mennyiben geopolitikai természetű ez az iráni-izraeli ellentét? Mind a 2 aspektusról szó van, hogy általában az iszlamista terrorszervezeteknél is ez megfigyelhető, akár az Al-Qaidánál, akár az iszlám államnál is. A nyilvánvaló vallási ideológia mellett megvannak a geopolitikai szempontok. Irán természetesen hosszú történelmére, óriási nagyságára és népességére tekintettel próbálna regionális hatalomként pozíciót kivívni magának, amelyre nézve Izrael, illetve Izraelen keresztül az amerikai jelenlét fenyegetést jelent. Ezt súlyosbítja az a fajta vallási ideológia, amely gyakorlatilag ugye a nyugatra sátánként tekint, mert hogy szekuláris, volt legalábbis ez idáig, és egyfajta vallási ellentétként fogalmazza meg azt a konfliktust, amely mögött egyébként nagyon konkrét, kézzelfogható hatalmi törekvés is meghúzódik. Visszatérve most már a főcsapás irányhoz, azt lehet-e tudni, hogy hol húzódik a határ Irán atomtechnológiai képességei, például a 60%-os urándúsítás, amiről ugye gyakran hallunk, és a valódi hadászati célú nukleáris fegyvergyártás között. Létezhettek-e mondjuk olyan konkrét jelek, például ahogy utána olvastam, csak egyet említek, a robbanófejhez szükséges precíziós technológia fejlesztése, vagy robbanókamra építés, amelyek az áttörés közelségét jelezhették Izrael, illetve az Egyesült Államok számára? Iránnak volt egy korábbi atomprogramja, amit 2003-ban felfüggesztettek, viszont ennek a teljes dokumentációját az izraeli hírszerzés néhány évvel ezelőtt megszerezte. Ezekből a dokumentációkból kiderül, hogy konkrétan a robbanófej készítése eléggé előre haladott állapotban volt, ezzel kapcsolatos tervrajzok rendelkezésre állnak. Ez már az atombombához ez az atombomba, kapcsolódó igen. Robbanófej. Így van, amihez a fegyver szintű dúsított urán csak egy komponens. Tehát az nem azt jelenti, hogyha van nekem egy 90%-os dúsítottság uránum, hogy akkor azt én le tudom dobni egy bombában, és akkor az fel fog robbanni. Ennél jóval bonyolultabb a helyzet, ezt el kell helyezni egy speciális eszközben, ami ez esetben, a mi esetünkben egy hagymaszerű, 7 rétegű eszköz, aminek az elkészítése nagyon bonyolult technológiai ismereteket és eszközparkot is igényel. Ennek ellenére vannak olyan becslések, hogy Irán egy ilyen eszköznek az elkészítését körülbelül fél éven belül meg tudná
oldani. De ezek, hangsúlyozom, legalábbis a nyilvánosan rendelkezésre álló információk szerint csak becslések. Sokkal közelebb állt Irán a 90%-os dúsítottságú uránnak a létrehozásához. Ez igazából néhány napon belül a jelenleg rendelkezésre álló 60%-os dúsítottságú uránból megvalósítható. Innentől fogva egy ilyen eszköznek a létrehozása vagy megalkotása, tehát egy robbanó fejnek a megalkotása még körülbelül 1 hónap, és a következő lépés pedig az, hogy mindezt egy balisztikus rakétán el tudják helyezni, ami korábbi évelei izraeli becslések szerint még 1-2 évet igénybe vett volna. De természetesen nem feltétlenül szükséges a célba juttatáshoz balisztikus rakéta, mert repülőgépről is le lehet azt dobni például. Na hát pont ez a kérdés, hogy például az izraeli titkosszolgálatnak, a Mossadnak és az amerikai hírszerzésnek honnan vannak pontos információi arról, hogy hol tart Irán az atomfegyverek előállításában. Mert arról, hogy a föld alatti fordói létesítményben mennyire előre haladott az urándúsítás, nyilván nem lehetnek információi, nem igen lehetnek műhold felvételek, hisz a föld alá, pláne 90 méterrel a föld alá a műholdak sem látnak, a kémműholdak sem. Itt lép életbe ugye a hírszerzésnek az emberi oldala, ami az utóbbi években, évtizedekben egy kicsikét elhanyagoltá vált világszerte, főleg nyugaton. Mindenki abból indult ki, hogy a digitális technika révén minden információ megszerezhető. Nagyon sok információ megszerezhető, ez tény, viszont vannak olyan helyzetek, például ez is, amiről szó van, amelynek az esetében az úgynevezett humán hírszerzés nélkülözhetetlenné válik. Tehát kémeket építenek be? Így van. Akik egyébként adott esetben akár aztán telepítenek egy olyan digitális eszközt, amelynek révén az információk végül is megszerezhetővé válnak, de az ember az kihagyhatatlan egy ilyen műveletben. Ne felejtsük el azt, hogy ugye a június 13-án indult háború első óráiban számtalan iráni nukleáris tudóst semmisítettek meg, akiknek a lakhelyét, a hálószobáját pontosan tudták, hogy hol helyezkednek el. Nagy bizonyossággal feltételezhető, hogy nem pusztán a létezésükről tudtak, hanem adott esetben akár az ő adatbázisaikba be tudtak hatolni, vagy akár kapcsolatot is tudtak velük létesíteni, vagy tudtukon kívül. Na de azt mondd meg kérlek, hogy egy ilyen totális ellenőrzés alatt álló és állandóan gyanakvó rendszerben, mint amilyen az iráni, hogyan lehet izraeli vagy amerikai kémeket beépíteni? Irán rendkívül mértékben korrupt ország, ezt mindenképpen tudni kell róla. Nagyon sok minden megvásárolható pénzen. Az izraeli titkosszolgálat feltételezésem szerint nagy mértékben épít erre. A másik, ami hozzájárulhat ahhoz, hogy képesek beépülni adott esetben nyugati titkosszolgálatok iráni állami rendszerekben, az az, hogy nagyon töredezett az iráni elit. Tehát sokfajta frakció áll egymással szemben. Ne egy homogén diktatúraként tekintsünk erre a rendszerre, hanem egymással vitázó, egymással adott esetben akár késhegyig menő küzdelmet folytató frakcióknak a rendszerére, akik között különböző ígéretekkel lehet ezt a rést tovább tágítani, és ennek eredményeként különböző erőcsoportokat egymással kijátszani, és ezzel párhuzamosan pedig megnyerni maguknak már külső erők által. Itt most egy kicsit letérnénk az iráni útról, egy oldalvágással. Az Amerikai Népszavában Bartus László június 25-én a következőket írta, idézem. Az iráni bombázás nem egyeztetett katonai akció volt, hanem egyszemélyes döntés. Trump nem kérdezte meg a kongresszust, nem kért felhatalmazást az ENSZ-től, és nem konzultált a szövetségeseivel sem. Ez az első precedens arra, hogy a törvényeket és a nemzetközi szabályokat figyelmen kívül hagyva diktátorként cselekedett. A hadüzenet nélküli csapás egyszerre volt hadművelet és politikai üzenet. Amerika már nem szövetséges, hanem egyetlen ember tulajdonképpeni akarata. Ha egyetértesz egyáltalán ezzel a következtetéssel, arról mit gondolsz, hogy ez a trumpi mentalitás most intézményesülni látszik? Nem feltétlenül értek azzal egyet, hogy egyetlen ember akaratáról van szó, mert Trump mögött azért vannak különböző politikai erők, akik ők ezt ebben a döntésében befolyásolták. Nem vagyok abban se biztos, hogy ő egyedül saját maga képes lett volna egyáltalán egy ilyen döntést meghozni, de az tény,
és igazából ez a lényeg, hogy tulajdonképpen valóban a szövetségesekkel, illetve a nemzetközi szervezetekkel való kellő szintű egyeztetés nélkül, illetve magának a kongresszusnak, az amerikai kongresszussal való egyeztetés nélkül csapott ebbe bele. Trump, igen, ebbe a műveletbe. Ebben igazából a nagy probléma az, hogy a világrend, mint rendszer nem így működik. Ez kicsit olyan, mintha nem rendőrség működne egy városban, hanem kimenne a seriff, és szívlapáttal a utcasarkon megvárná az által gyanúsítottnak tartott figurát, és fejbe csapná. Ez azért nem egy jó megoldás, mert elég sokan kedvet kaphatnának ugyanehhez, másrészt pedig devalválódik a jogállamiságnak, a jogszabályra épülő rendnek a koncepciója. Az Egyesült Államok jelenlegi vezetősége meggyőződésem szerint nincsen szakmailag felkészülve arra, hogy a világunkat feszítő válságokat, amelyekről a legelején beszéltünk, rendszer szinten képes legyen kezelni. Mert az mit jelent, hogy rendszer szinten kezelni ezeket a konfliktusokat? Ebben a globalizált világban mindennel összefügg. Az Egyesült Államok nem menekülhet el a felelőssége elől. Nem is szabad, hogy elmeneküljön, senki ne akarja azt, hogy elmeneküljön, mert egyedül az Egyesült Államok képes arra, hogy ezt a rendet megvédje, vagy legalábbis olyan intézkedéseket tegyen, amelyek képesek valamilyen szinten csökkenteni ezt a rendet érő kihívásokat. Mert neki van potenciálisan olyan ereje, katonai ereje, amivel katonai, gazdasági és szövetsége képző ereje. Egyik másik rivális hatalom, Kína vagy Oroszország sem rendelkezik azzal a globális szintű projekciós képességgel, hatalmi képességgel, gazdasági vagy szövetségépítő képességgel, amellyel az Egyesült Államok, amely egyébként ezt a képességét most, mintha szánt szándékkal bontaná vissza. Katonai képesség alatt én nem azt értem feltétlenül, hogy oda csapunk valakinek, akinek tetszik, hanem egy nagyon szofisztikált, nagyon gondos, sziszifuszi munkával kiépített és fenntartott szövetségesi rendszert, amelyben szerepet játszik természetesen a hadsereg is, meghatározóan, a gazdaság is, és az a normarendszer, amely eddig a világrendünket fenntartotta. Nyilván föl kell azt ismernünk, hogy ez a világváltozásokon megy keresztül. Vannak kihívók, akiket valamilyen módon le kellene szerelni, el kellene rettenteni, attól függ, hogy milyen arányban. Az, hogy milyen arányban, az attól függ, hogy egy adott helyzetben az adott hatalom éppen milyen szándékokkal, milyen képességekkel próbálja ezt a világrendet lebontani. Ez egy folyamatos, készenlétet, dinamikus figyelmet igénylő probléma. Az, amit az Egyesült Államok most csinál, és ezért nagyon rossz precedens, ahogy ebben a válságban, ennek a válságnak a rendezése kapcsán fellépett, még egyszer hangsúlyozom, le kell számolni egy iszlamista teokráciának a nukleáris fegyverzet építőképességével, csak ne tegyünk úgy, mintha ez az egész világtól elszigetelt jelenség lenne, és megtehetnénk azt, hogy figyelemmel nem lévén arra, hogy ennek milyen következményei vannak, milyen precedens teremt ez különböző, egyébként hasonló eszközöket szívesen bevetni szándékozó hatalmak számára, hogy ezt az eszközt alkalmazhatjuk. Tehát az Egyesült Államok nem engedheti meg magának azt, hogy egy nagyon komplex és nagyon dinamikus és folyamatos készenlétet és figyelmet igénylő globális menedzseri szerepet ne alakítson ki magának. És ezt te Trump esetében hiányolod? Abszolút hiányolom. Nem csak hiányolom, hanem kizártnak tartom, hogy ő erre képes lenne. Nyilván ez egyrészt karakterből is fakad, másrészt pedig felkészültségből is, és itt nem csak Trumpról van szó, hanem azokról az emberekről, akikkel körülvette magát. Azzal a véleménnyel mennyiben értesz egyet, hogy a múlt heti NATO csúcsra Trump nem egyeztetni ment, hanem már parancsot osztani, és ahol már nem szövetségeseket látott, hanem alatvalókat, akiktől azt követelt, hogy mindenki növelje katonai kiadásai, továbbá igazodjon hozzá, és egy irányba masírozzanak. Nem a közös védelem, hanem a behódolás volt egyébként a NATO csúcs új kulcsszava, aminek Európa vezetői, de maga a NATO főtitkára is igencsak megfelelni látszott, megdöbbentő módon. Itt is az látszik, hogy Trumpnak nincs fogalma arról, hogy amit az Egyesült Államok kialakított az elmúlt évtizedekben, mondjuk a világháború óta, az egy kölcsönös bizalomra és kölcsönös normarendszerre épített, nagyon bonyolult, nagyon komplex szövetségesi szövetrendszer.
Ő ezt próbálja egy ilyen kvázi diktátori dinamikával felváltani, ezt erre lecserélni, és ezzel azt írja el, hogy a szövetségesekben a bizalom az meginog, és Trumpra egy kezelendő emberként tekintenek, nem veszik igazából komolyan, de tudják, hogy ő ezt akarja hallani. Na de akkor miért hódolnak be? Szóval miért nem próbálnak legalább finoman ellent mondani Európa vezető, illetve a NATO főtitkára? Én azt gondolom, hogy kicsit ez egy olyan, mint amikor tudjuk azt, hogyha eljátsszuk az irányába azt, hogy mi nagyon nagy tisztelettel viseltetünk, akkor ő ezt el fogja hinni nekünk, és akkor jó viszonyt fog velünk kialakítani. Trump azt látja, hogy az ellenfél, mert ő ellenfélnek tekinti ezeket az egykori szövetségeseket, gyenge, hogy hátrébb lép, hogy megalkuszik. És nem gondolom, hogy ezzel azt fogják elérni az európai vezetők, hogy ez az elmélyülés ismét visszakerül a régi szintjére, hanem igazából adják Trump alá a lovat, és ennek az íve, ennek a negatív spirálnak szerintem kiszámíthatatlan. Ez a jelenlegi amerikai katonai fellépés Iránban, amelyet Trump különösen sikeresnek minősített, megerősíti az USA globális vezető szerepét, vagy épp ellenkezőleg, ha erről a katonai sikerről bebizonyosodik, hogy hellyel közel kudarcolt, és Trump taktikája, szemfényvesztése nem jön be, épp hogy meggyengíti Amerika világhatalmi szerepét? Attól függetlenül, hogy sikeres volt ez az akció vagy sem, amire nyilván kitérhetünk még, mert ez is egy vitatott kérdés. Ettől függetlenül maga az eljárás hosszú távon alássa az Egyesült Államoknak a vezető szerepét, és alássa a világrendnek a stabilitását. Még egyszer hangsúlyozom, nem arról van szó, hogy hagyni kellett volna Irán nukleáris fegyvert építeni, hanem arról van szó, hogy egy ilyen problémát sokkal komplexebb módon és egy nagyon-nagyon dinamikus stratégia alapján felépítve lehetett, illetve kellett volna kezelni, nem ilyen csípőből tüzelünk jellegű seriff módjára. Na most még az amerikai támadás részleteiben elmerülve idézem a beszámolókat, hogy mi történt. 6 B2-es lopakodó bombázó 12 darab 13 tonnás bunkerromboló szerkezetet dobott le Iránban a föld alá rejtett fordói létesítményre, ahol több ezer urándúsító centrifuga dolgozott. Egy másik stratégiai gép Natanzot vette célba 2 bombával, miután az urándúsító centrifugák ott is a föld mélyén vannak. Az amerikai haditengerészet ezzel párhuzamosan 30 Tomahawk cirkáló rakétát lőtt ki Isfahanra, valamint Natanzra. De ettől még a kérdés marad, hogy tudnék, ki mond igazat? Trump, aki szerint végzetes csapást mértek Irán atomtechnikájára a történelmi egyik legsikeresebb katonai akciójával, vagy az amerikai védelmi hírszerző ügynökség mond igazat, amely szerint sem az Irán által felhalmozott, dúsított uránt, sem a dúsításhoz használt centrifugák nagy részét nem sikerült megsemmisíteniük. Ráadásul ez utóbbi támasztja alá Rafael Grossi, a Nemzetközi Atomenergia Ügynökség főigazgatója, aki a BBC-nek pár napja azt állította, hogy hónapokon belül igenis újraindulhat az iráni urándúsítás, ugyanis az USA csapásai 3 iráni létesítményben ugyan súlyos károkat okoztak, de Donald Trump elnök állításai túlzók a károk mértékéről, vagyis tehát, hogy nem igaz, hogy a létesítményeket teljesen megsemmisítették volna az amerikaiak. Igen, hát az furcsa lenne, hogyha Donald Trumpnak személyesen jobb információi lennének erről, mint a saját védelmi hírszerzésének. Ismerjük azt az Amerikai Egyesült Államok múltjából is, hogy hogyan lehet hírszerzési jelentéseket átpolitizálni, sajnos ez egy örök kísértése autoriter hajlamú politikai vezetőknek. Egyébként az iszfahani atomlétesítményt, amely a harmadik nagyon komoly atomlétesítmény Iránban, azért nem támadták ezekkel az bunker romboló bombákkal, mert olyan mélyen van, hogy nem lett volna értelme. Ez kongresszusi meghallgatásán mondta el az Egyesült Államok vezérkari főnöke. Tehát ebből is nyilvánvaló, hogy egész biztos maradtak érintetlenül olyan fajta eszközök, berendezések, vagy akár maga dúsított uránium, amelyeket ezek a csapások nem értek el. Viszont körülbelül 400 kg-nyi 60%-os dúsítottságú urániumról nem tud a nemzetközi közösség, tehát ez valahol megvan Iránnak. Ennek az a jelentősége, hogy ebből a 60%-os dúsítottságból 1-2 napon belül lehet 90%-os dúsítottságú uránt fejleszteni, ami igazából alkalmas már arra, hogy robbanófejet
készítsenek belőle, amihez viszont meg már csak 1 hónapra van szüksége Iránnak. Ebből a 400 kilóból 9-10 ilyen robbanófejet lehet elkészíteni, és ha tekintettel vagyunk arra, hogy Iránnak az elsődleges célja Izrael elpusztítása, és ha tudjuk azt, hogy mekkora Izrael, ugye egy Magyarországnál kisebb országról beszélünk gyakorlatilag, akkor ahhoz nem kell 10 robbanófej, hogy ezt meg lehessen oldani, úgymond Irán részéről. Tehát óriási a tétje annak, hogy megtalálják-e ezt az eltűnt, illetve rendelkezésre jelenleg nem álló dúsított urántömeget. Tehát az a megállapítás, amely szerint a program meg van semmisítve gyakorlatilag, amit Trump állított, az semmiképpen sem állja meg a helyét. Az említett Nemzetközi Atomenergetikai Ügynökség igazgatója által bejelentett adatok nagyjából összhangban vannak az amerikai védelmi hírszerzés, illetve egyes névtelenül megszólaló izraeli hírszerzőknek az adataival. Illetve arról már nem is beszélve, hogy Irán a hírek szerint már a támadások előtt elszállított a fordói föld alatti létesítményből több 100 kilogramm katonai célra szánt, azt hiszem az 60%-os dúsítású uránt, ami gondolom nem megy egyik napról a másikra. Tehát már ők is jóval korábban tudták, hogy támadás készül ellenük. De honnan tudhatták? Tulajdonképpen ez azt gondolom visszavezethető még a hónapokkal ezelőtti izraeli csapásra, amelynek eredményeképpen megszüntették, fölszámolták gyakorlatilag Iránnak a légvédelmét, legalábbis annak a gerincét. Az tény, hogy önmagában a június 13-ai támadásnak az időpontja meglepetésként érhette Iránt, hiszen arra számítottak, hogy 2 nappal később diplomáciai tárgyalásra kerül sor, vagy néhány nappal később közöttük és az Egyesült Államok között, de egy olyan ország, amely évtizedeket fektet abba, hogy ilyen urán dúsító létesítményeket létrehozzon, föld alatt 100 méterre, vagy akár annál is mélyebb létesítményeket kiásson, úgymond, és kifúrja magának, az nem bízza véletlenre az uránkészleteinek, a dúsított uránkészleteinek a megmaradását, és amikor előrevetül egy ilyen csapásnak az árnyéka, akkor mindent megtesz annak érdekében, hogy olyan létesítményekben helyezze el őket, amelyekről vagy információi szerint nem tud a támadó fél, vagy pedig köztudottan megsemmisíthetetlen annak a földrajzi elhelyezkedése miatt. És az, hogy a bombázás után, az amerikai bombázás után Irán tulajdonképpen megadta magát, és csak egy előre bejelentett, tehát szokatlan látszatbombázást indított a Katárban lévő amerikai légibázis ellen, és nem szállt gyilkos háborúba Amerikával. Ez a gyengeség jele, vagy ravasz taktika Irán részéről, hiszen elkerülték ezzel ugye az újabb amerikai bombázást. Így, ahogy egyes vélemények egyébként hangoztatják, Irán nyugodtan folytathatja és készítheti ténylegesen az atombombáját. Hát a gyengeségből fakadó ravasságnak a jele. Nyilvánvalóan szembesült azzal Irán, hogy nem érdemes fejjel menni a falnak, nem érdemes tovább provokálni az Egyesült Államokat, ehelyett érdemes megvárni azt, hogy elcsillapuljanak a hullámok, és a megmaradt uránkészletet rejtett módon a lehetőségekhez képest óvatosabban, visszafogottabban fejleszteni és dúsítani tovább. Abban biztosak lehetünk, hogy ezek után, amennyiben mármint az iráni rendszer fennmarad, és természetesen ez még kérdés, Irán sokkal nagyobb jelentőséget fog tulajdonítani a saját nukleáris képessége kiépítésének, hiszen tisztában van azzal, hogy az elrettentő képessége az jelenleg a nullával határos, hiszen megsemmisült az a katonai védekező képessége, amely visszatartotta volna Izraelt attól, illetve az Egyesült Államokat, hogy ezt a csapást elhelyezze. Tehát rá van gyakorlatilag kényszerülve, most az ő fejükkel gondolkodom, arra, hogy valami olyan elrettentő képességre tegyen szert, amellyel vissza tudja tartani. De miért volt valójában ilyen harmadgyenge ez az iráni megtorlás? Az izraeli csapások nagy mértékben meggyengítették az iráni hadsereget. Itt most nem feltétlenül az iráni szárazföldi hadseregnek az állományára gondolok, hanem az iráni katonai infrastruktúrára, illetve az iráni parancsnoki láncolatnak a felszámolására. Az iráni hadseregnek a vezetését gyakorlatilag lefejezték az izraeli csapások, beleértve a forradalmi gárdát, és azokat a különböző különleges egységeket, amelyek egy iráni mozgósításban vagy elsődleges védekező képességben fontos szerepet tudtak volna játszani. És akkor ehhez társulnak még azok
az infrastrukturális, illetve fegyvergyártó képességek, amelyek a csapásokban szintén megsemmisültek. Egy ilyen helyzetben nem áll Iránnak érdekében feszíteni tovább a húrt, egy kicsit össze kell szednie magát, és természetesen mindeközben a háttérben nagyon komoly tárgyalásokat folytatva Oroszországgal, Pakisztánnal és Kínával a jövőt illetően. Lehet valaha is pontos és megbízható információkat szerezni az Irán által elszenvedett károkról szerinted? Mert bár az iráni külügyminiszter a múlt héten elismerte, az amerikai és izraeli légicsapások, azt hiszem úgy fogalmazott, túlzott és súlyos károkat okoztak az ország atomlétesítményeiben. Nekem önmagában már ez is gyanús volt, hiszen Irán ritkán ismeri el nyilvánosan, ha stratégiai vesztesség éri, főleg az atomprogramját illetően. Két háborúban álló fél közötti kommunikáció esetében nagyon óvatosan kell bánni a hivatalos kommunikációknak az elemzésével és értékelésével. Ezek a kijelentések nem feltétlenül azt jelentik, amit elsődlegesen jelentenének, lehet, hogy pont az ellenkezőjét, és az ellenfélnek a megtévesztését szolgálják. Egy ilyen helyzetben azt gondolom, egy ilyen közlemény az iráni vezetéstől alapvetően inkább azt a célt szolgálja, hogy kicsit hűtse a kedélyeket, és leszerelje az Egyesült Államoknak a vezetését, illetve az Egyesült Államoknak a közvéleményét, amely ugye nagyon megosztott volt ezt a támadást megelőzően. A támadás után már jóval inkább beálltak Trump mögé, viszont a jelenlegi helyzetben, ha nem látják tovább értelmét, most az amerikai közvéleményre gondolok, hogy ezt a támadást folytassák, mert hogy ugye Irán is elismeri azt, hogy nagyon-nagyon megsemmisítő vereséget szenvedtek, akkor ezzel delegitimálhatják egy következő amerikai csapásnak a végrehajtását. És tudásod szerint ezek a mostani amerikai és izraeli támadások mennyire zilálták szét az iráni politikai vezetést, hiszen ugye, mint mondtad, magasrangú katonai politikai vezetőket is megölt Izrael. Netanyahu, izraeli miniszterelnök lázadásra szólította fel az iráni lakosságot. Trump viszont előbb azt közölte, hogy megölik Ali Khamenei ajatollahot, a legfőbb iráni vallási és politikai vezetőt, majd kisvártatva, hogy szokott 180 fokot változtatott álláspontján, és kinyilvánította, hogy nem célja az iszlám köztársaság megdöntése. Tény, hogy vannak szakértők, akik szerint a mostani iráni vezetés után csak rosszabb jöhetne, más szakértők pedig azt mondják, hogy végóráit éli az iráni vallási diktatúra. Melyik variáció az igaz, kérdezem, bár az elmúlt napokban is, mintha arról is írtattak volna az újságok, hogy az izraeli támadás nyomán Irán népe mintha összezárt volna a rezsim mögött. Igen, én erről a kérdésről még 2024. októberben írtam az iráni rezsimváltás kérdéséről a Substack csatornámon. Akkor már szerintem teljesen nyilvánvaló volt, hogy a folyamatban lévő izraeli műveleteknek a végső célja azért ez, tehát a rezsimváltás. Mégpedig azért, mert pontosan tisztában van vele Izrael, hogy a nukleáris létesítmények megsemmisítése csak részlegesen lehetséges, de még hogyha teljesen is lehetséges is volna, egy teokratikus rezsim tovább folytatná a programot, illetve próbálná újra kezdeni ezt a programot. Ahhoz, hogy erre a kérdésre igazán mély választ tudjunk adni, tisztában kell lenni valamilyen szinten legalábbis az iráni belpolitikai állapotokkal. Hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy egy iszlám diktatúra egy homogén belpolitikai berendezkedéssel bír, de ez egyáltalán nem így van. Nagyon komoly politikai ellentétek feszítik az iráni politikai rezsimet. Igazából ebben egy nagyon komoly fejleményt jelentett az előző iráni elnöknek a meglepetésszerű halála, ugye lezuhant egy helikopterrel. Gyanús körülmények között. Azt követően, hogy azelőtt Azerbajdzsánban leszállt egy közös diplomáciai esemény megrendezése céljából, majd miután hazafele tartott a helikopterével, lezuhant. Hadd fűzzem ehhez hozzá most egy egészen friss hírként azt, hogy Irán számon kérte Azerbajdzsánon, hogy tudomása szerint Azerbajdzsán légterén keresztül értékel drónok, izraeli drónok Irán területét. Ez nagyjából szakmailag ismert tény, hogy Izraelnek elég jó pozíciói vannak Azerbajdzsánban ilyen szempontból, és akkor pont és zárójel. Ezt az aspektust nem is érdemes talán folytatni, viszont azzal érdemes tisztában lenni, hogy még az egyébként Magyarországon több látogatás is végzett Ahmadinejad volt iráni elnök, is szemben áll a jelenlegi rezsimmel, és az úgynevezett reformerek köréhez
tartozik immár, akit egyébként egy nagyon kemény vonalas iszlamista vezetőként ismertünk. Meg kibékíthetetlen holokauszt tagadó volt, ha jól emlékszem, így van, Ahmadinejad. Így van, de ő ugye sértettségből, mivel nem engedték visszatérni a hatalomba, próbált magának egy másfajta politikai pozíciót. Most éppen reformer? Úgymond reformer, és e tekintetben hát vannak olyan bizonyos nyugati országok részéről olyan várakozások, hogy Ahmadinejad segítségével ezt a rezsimnek a szétrázását esetleg föl lehet gyorsítani. És a 79-ben előzött Reza Pahlavi fia, ő például szintén aspiráns, vagy legalábbis külföldről folyamatosan hírt ad magáról, megpróbálja irányítani a folyamatokat. Így van, ő ugye azért alapvetően a szekuláris ellenzéknek a vezetője, nem is élvez osztatlan népszerűséget egyébként az iráni rezsimmel szemben állók között sem. Ahmadinejadnak ilyen szempontból a hozzájárulása ez az állítólagos rezsimváltáshoz az lehet, hogy ő azért az iszlámmal, ha nem is radikális, de mérsékelt iszlámmal kapcsolatban álló körök, csoportok részéről is elfogadottabb lehet, mint ő. Az én általam ismert iráni szakértők, akiket személyesen is jól ismerek, nagyon pessimisták Pahlavinak a népszerűségét, illetve a sikerét illetően. Azt mondják, hogy az ő támogatottsága nincsen akkora, hogy egy esetleges iráni forradalom föl tudna mögé zárkózni. Ettől eltekintve biztosak lehetünk abban, hogy az iráni rendszeren belül létező politikai feszültségeket Izrael és az Egyesült Államok is ki akarja használni. Ez egyébként most azért is aktuális, mert nagyon aktuálissá vált az ajatollah, ugye a legfőbb vezetőnek az utódlása, aki ugye nagyon öreg, és beteg is. 86 évesen gyakorlatilag már még hónapban számolni lehet arra, hogy az utódlására sor fog kerülni. Nagyon erős utódjelöltje volt éppen az a volt iráni elnök, aki érdekes körülmények között lezuhant a helikopterjével. Jelenleg óriási küzdelem zajlik az utódjelöltek között, és nincs egy olyan általánosan elfogadott utódjelölt, aki várhatóan stabilizálni tudná az iráni vezetést Hamenei ajatollah halálát követően, ami kedvezhet egy esetleges, ha nem is rezsimváltásnak, de rezsimbukásnak, mert egy dolog megbuktatni a rezsimet, és egy másik dolog felépíteni egy újat. A jelenlegi tűzszünettel, amit Trump tehát kihirdetett, kérdezem, hogy véget érte ez az iráni-izraeli-amerikai konfliktus, vagy csak, ahogy mondod, felkészülési időt nyertek a felek, és rövidesen mégiscsak lángba borul a Közel-Kelet. Ezt egyébként azért is kérdezem, mert a múlt héten pénteken a verbális háború újra kitört a felek között. Trump elnök pénteken nekiment Ali Khameneinek, tehát az ajatollahnak azon állítása miatt, hogy Irán megnyerte a közelmúltban Izrael ellen vívott 12 napos háborúját, és azt is kijelentette az amerikai elnök, hogy az Egyesült Államok feltétlenül újra lebombázza Iránt, ha az felújítja atomfegyver kísérleteit, és ezzel egyidejűleg azt is mondta Trump, hogy leállítja az Irán ellenes szankciók lehetséges feloldásával kapcsolatos teendőket. Ugye 92 milliós országról beszélünk. Egy ekkora országnak a politikai összeomlása, vagy a politikai reorientációja, tehát politikai irányváltása, az olyan egyensúly billenést jelent a világpolitikában, amely nincsen következmények nélkül. Ha ez megtörténik, akkor az lesz a baj. Ha nem történik meg, mert próbálják ezt bizonyos olyan erők, akik nem érdekeltek ennek a megtörténtében elhárítani, akkor meg az lesz a baj. Utóbbi erőken alapvetően Oroszországot és Kínát értem, akik nagyon-nagyon nem érdekeltek abban, hogy mondjuk egy nyugatpárti Irán jöjjön létre a jelenlegi iszlám teokráciának a romjain, amely iszlám teokrácia jelenleg Oroszországgal és Kínával van egy biztonságpolitikai szervezetben, ugyanez a Sánghái Együttműködési Szervezet. Tehát itt én erre a nagyobb képre irányítanám a figyelmet, hogy a geopolitika az egy rendszer. Tehát ott, ha megbillennek az egyensúlyok, annak az egész rendszerre nézve óriási következményei vannak, és nagyon nem mindegy, hogy mekkora egyensúly billen meg. Irán a méreténél és a stratégiai elhelyezkedésénél fogva óriási egyensúlybillenést képes előidézni, és akkor most beszélhetünk még részletesebben, de csak utalok rá a vallási tényezőről. Igaz, hogy síita muszlim országról van szó, és nagyon sok más egyéb ország a környéken szunnita, illetve különböző terrormozgalmak is szunniták, de e tekintetben létezik az a fajta összefogás, amely
látván azt, hogy itt egy iszlám állammal történő leszámolásról van szó, annak a kísérletéről, elindíthat olyan mozgalmakat, és ettől egyébként nagyon komolyan lehet tartani, amelyek az úgymond az iszlám közel-keleti jelenlétének a védelme érdekében fog a nyugati ellenfelekkel szembefordulni. Akkor az izraeli-iráni konfliktus kirobbanása után ezért számítottak sokan katasztrofális következményekre a világban. A New York Times szerint ilyen háború még nem volt a térségben, mert a szemben álló feleket mindenütt vallásos nacionalisták irányítják. De hát Izrael mégiscsak világi államnak számít, vagy annak képzeljük. Azonban milyen fokon meghatározók az izraeli politikában a fundamentalista vallási erők? Esetleg maga Netanyahu is az volna? Én Netanyahut nem tartom annak, ő egy pragmatikus politikus, aki a politikai túlélése érdekében összefogott és szövetséget kötött a vallási nacionalista erőkkel. Ez semmiképpen sem üdvös fejlemény egyébként, mert hogy azt az ellentétet, amely a közel-keletet feszíti, és amelyben komoly szerepet játszik a vallás, sajnos nagyon elmélyíti. Attól függetlenül, hogy Netanyahu akarja ezt vagy nem. Hiszen igazolja azokat a percepciókat, amelyeket egyébként muszlim országok próbálnának a világ közvéleményével elhitetni, hogy itt igazából egy vallásháború zajlik a környéken. Ehhez egyébként hozzáadódik az Egyesült Államoknak a külpolitikája, amelyet egyre inkább meghatároz a keresztény vallási nacionalizmus, és amely erre a konfliktusra gyakorlatilag egy bibliai küzdelemként tekint, és ilyen értelemben szükségesnek is tartja ezt a konfliktust, ezzel legitimálja, ezzel magyarázza. Tehát amikor összecsapnak zsidó, keresztény és muszlim idézőjeles profécia magyarázatok, és ezt a konfliktust gyakorlatilag egy eszkatológiai, üdvtörténeti szükségszerűségként kezelik, mind a három részről, akkor az észszerűség, a racionális kompromisszumoknak a lehetősége egyre inkább a távolba vész. Még akkor is egyébként, hogyha a politikusokat ez nem feltétlenül úgy befolyásolja, hogy maguk is elhiszik ezt. Elég az, hogyha a választóik és a mögöttük álló tömegek ezt elhiszik, és elég az, hogyha ezek a tömegek így tekintenek a másik országra. Mert a politikusokat viszont a saját választóik és a saját tömegeik befolyásolják. Tehát az, amikor a percepció kezd, egy konfliktusnak a percepciói kezdenek átváltozni és irracionalizálódni, és a transzcendensbe veszni, akkor az észszerű, racionális kompromisszumoknak az ideje lejárt. És egy ilyen puskaporos fordóban, mint amely a közel-kelet, ez tényleg, ha úgy tetszik, apokaliptikus következményeket vetít előre. Maradnék még Izraelnél. Az izraeli közvélemény jelentős része, amely sok tekintetben ugye félti Netanyahutól az izraeli demokráciát, mennyire támogatta, különösen a halálos áldozatok után Netanyahunak ezt az iráni akcióját? Hát érdekes módon az megfigyelhető, hogy elég nagyfokú volt a támogatottsága ennek az akciónak. Az iráni fenyegetést azért elég komolyan veszi mindenki, az iráni nukleáris fenyegetést pontosabban elég komolyan veszi mindenki, illetve élénken él még a korábbi iráni rakétatámadások emléke, és természetesen voltak olyan iráni rakéták, amelyek most is komoly személyi és anyagi károkat okoztak. Tehát Irán az egy olyan veszély, amely képes felülírni azokat a politikai különbözőséget, amelyeket egyébként továbbra is jellemzik az izraeli társadalmat, de az Irán elleni küzdelem rövid távon összefogta az izraeli társadalmat, de azt a politikai feszültséget, amely az utóbbi években pont a vallási nacionalista erőkkel való összefogás miatt az izraeli társadalmat jellemezte, ezt nem szüntette meg. És ha már belekezdtünk, az amerikai politikai életet mennyire osztotta meg Trump döntése a stratégiai bombázók bevetéséről, és mennyire osztotta meg a közvéleményt, azon belül is Trump híveit? Ugye Trump a külpolitikai kampánya során egyrészt azzal került hatalomra, hogy 24 órán belül megoldja az ukrán konfliktust, ugye ezt láthatjuk, mennyire sikerült, másrészt pedig azáltal, hogy ő nem fog ilyen külföldi katonai kalandokba bocsátkozni, hát ehhez képest egy olyan kalandba bocsátkozott, ami történelmileg precedens nélküli. Ennek köszönhetően a táborának egy része teljes értetlenségének hangot adva tiltakozott ezzel szemben. A táborának egy másik része egyébként, közülük pont a keresztény nacionalista erők közé tartozó rétegek, viszont egyfajta apokaliptikus filozófia jegyében támogatták ezt.
az megfigyelhető, hogy a csapások után jóval nagyobb lett Trumpnak a támogatottsága, illetve maguknak a csapásoknak a támogatottsága azon republikánus körökbe, akik azt megelőzően tiltakoztak a csapásokkal szemben. Nyilván ez abból fakadt, hogy látták, úgymond legalábbis a kommunikáció ezt tükrözte, hogy sikeresek a csapások, és közvetlen negatív hatása nincs ennek, nem jár együtt azzal, legalábbis jelenleg, hogy amerikai szárazföldi hadsereg elhúzódó módon jelen legyen ebben a térségben. Na de ha most kiderül, vagy kiderült, hogy mégsem voltak a csapások olyan hatékonyak vagy hatásosak, akkor a saját táborát, illetve a széles közvéleményt mennyiben fogja befolyásolni Trumpnak ez az akciója? Ugye a mai politikai kommunikáció különösen abszolút a percepció menedzsmentre épít, tehát próbálja befolyásolni azt, hogy az emberek mit látnak a tényeken túl, illetve a tények mellett. Ezért tesz meg minden erőfeszítést annak érdekében a hivatalos fehérházi kommunikáció is, hogy ezt az eseményt úgy tálalja, mint amely abszolút meggyőző siker volt. A valóság akkor fog kiderülni, amikor Iránnak az urándúsító tevékenységével kapcsolatban kézzelfogható tények fognak kiderülni, illetve nagyon fontos adalék, ha Irán képes lesz a proxyain keresztül, vagy a nyugaton alvó ügynökként elhelyezett ügynökein keresztül terrorcselekményeket elkövetni nyugati amerikai célpontokkal szemben, akkor ez az értékelése ennek a katonai csapásnak megfordulhat. Nem véletlenül az elmúlt napokban az Egyesült Államokban mintegy 1500 iráni illetőségű személyt vettek őrizetbe, akik különböző jogcímeken vagy jogcímek nélkül tartózkodtak az országban, és akiknek egy részéről kimutatható konkrétan az, hogy vagy a Hezbollával, vagy az iráni forradalmi gárdával álltak korábban kapcsolatban. Hogy korábban álltak-e csak kapcsolatban, vagy most is, az más kérdés, de többek esetében kimutatható az, hogy mesterlövészek voltak, vagy bármilyen más olyan beosztást töltöttek be, amelyek hátterén komolyan tartani lehetett attól, hogy ők gyakorlatilag egyfajta alvó ügynökként vannak jelen az országban. A kérdés az, hogy ezeket a hálózatokat sikerült-e teljes mértékben felszámolni. Én azt gondolom, hogy nem. A Hezbollah, illetve a forradalmi gárda az elmúlt években nagyon komoly erőforrásokat fordított arra, hogy Nyugat-Európában, illetve az Egyesült Államokban olyan hálózatokat építsen, illetve alvó sejtekből olyan hálózatokat építsen fel, amelyek pont ilyen helyzetekre voltak tartalékolva. Ez igazából politikai döntés Iránban, hogy ezeket mikor és milyen szinten vetik be, viszont az iráni politikai helyzetnek az instabil voltából fakadhat az, hogy esetleg egy keményebb irányvonalat követő csoport az iráni forradalmi gárdnál, vagy az iráni politikai eliten belül úgy dönt, hogy utasítást ad ezen alvó sejteknek annak érdekében, hogy hajtsanak végre támadásokat. Ezt teljes mértékben kizárni nem lehet, mert az a szoros kontroll, amely korábban az ajatollah révén fennállt rendszerek felett, ez legalábbis az információk szerint nem annyira szoros már, nem annyira egyértelmű már. Vannak, akik sokkal keményebb visszavágást szorgalmaztak volna ugyanis a nyugattal szemben, vélhetőleg nem teljesen felmérve annak a hosszú távú politikai következményeit. Aztán amiről még azt hiszem beszélnünk kell, az öbölmenti arab országok reakciója erről. Ez a reakció is azt hiszem, hogy magyarázatra szól, ugyanis közösen álltak ki Irán mellett az izraeli úgynevezett megelőző csapások után, és Amerika beavatkozását sem támogatták, viszont a katári amerikai légibázis elleni iráni válaszcsapás követően már Irán ellen fordultak. Mivel lehet ezt az ellentmondást magyarázni? Én azt gondolom, hogy a kritikus kommunikáció az egyfajta színjáték volt az arab országok részéről, nem gondolom, hogy Irán mellett álltak ki. Nyilvánvalóan kifejezték egyetlen értésüket azzal a fajta fellépéssel szemben, amelyet az Egyesült Államok elkövetett, tulajdonképpen a nemzetközi rend védelme érdekében, de azért nekik szintén érdekük fűződik ahhoz, hogy ez az atomprogram megsemmisüljön. Miután látták azt, hogy Irán pillanatnyilag nyíltan nem eszkalálja tovább ezt a kérdést. Tehát ugye ez az említett katari csapás is úgy történt, hogy előre értesítették az amerikai bázist, hogy lehetőleg különösebben nagy kárt ne okozzanak. Hát nyilván ezt meg kellett nekik tenniük, a saját állampolgáraik előtt el kellett játszani, hogy ők aztán mennyire kemény fickók, de valójában egy hosszabb távú stratégiát vívnak. Tehát miután ez a nyilvánvalóan vált, hogy nem eszkalál tovább Irán, az arab országok is úgy látták, hogy tulajdonképpen visszatérhetnek a rendes kerékvágásba, és egyébként folytatják
illetve elmélyítik az Iránnal folytatott kapcsolataikat. Ez egyébként például Szaúd-Arábia esetében is megfigyelhető, és ennek a válságnak ez egy nagyon érdekes, előre különben megjósolhatatlan jövőjét vetítheti előre, hogyha Irán meggyengül nukleárisan, akkor Szaúd-Arábia például nem lesz már annyira ráutalva az amerikaiaknak a védelmére, és a szaúd-arábiai-amerikai kapcsolatok azért nem feltétlenül őszinte ideológiai egységen alapulnak, hanem Szaúd-Arábiának a biztonságpolitikai rászorultságán. Tehát, hogyha Irán meggyöngül, akkor miért nem szorul rá Szaúd-Arábia az amerikai támogatásra? Szaúd-Arábiának komoly vetélytársa Irán a térségben, és Iránnak a nukleáris fejlesztései, illetve a proxiként használt jemeni, ugye huszi lázadóknak a felhasználása a szaúd-arábiai érdekeltségekkel szemben gyakorlatilag rászorította Szaúd-Arábiát arra, hogy az Egyesült Államok segítségét vegye igénybe az iráni versenytársal szemben. Hogyha az iráni versenytárs vissza fog szorulni, képtelenné válik arra katonai teljesítő képessége folytán, hogy Szaúd-Arábiával szemben ezt a fajta politikát tovább folytassa, akkor tulajdonképpen Szaúd-Arábia nem lesz már annyira rászorulva az amerikai segítségre. És ez elindíthat olyan fajta az Egyesült Államok szempontjából negatív változásokat, amelyekre most még nem feltétlenül számítanak. Ezért is említettem meg, hogy ez egy annyira organikus, dinamikus, komplex rendszer, amiről beszélünk, hogy ezeknek a különböző visszacsatolási hatásai, kölcsönös egymásra hatásai nagyon nehezen lemodellezhetők előre, különösen az arányoknak a megállapítása nehéz. Meddig érdemes elmenni Irán gyengítésében, nem jár ez együtt azzal, hogy Szaúd-Arábia túlzott önbizalomra tesz szert, ami viszont már káros lenne a nyugattal való együttműködés vonatkozásában. És sorolhatnánk még az egyéb hasonló következményeket. Hogy megint egy konkrétumra rátérjek, ugye Irán egy darabig a hormuzi szoros lezárásával fenyegetett, amelynek a stratégiai jelentősége igen nagy, mivel ezen a tengerszoroson halad át a világszerte tengeren szállított kőolaj több mint 1/3. De hogyan lehet lezárni egy tengerszorost, amely a legszűkebb részén is 40 kilométer széles és 60 kilométer hosszú, még akkor is, ha a hajózási útvonal szélessége mindkét irányban mindössze 3 kilométer? Elvileg hadiflottával lehetne ezt lezárni. Nyilván Irán nincs abban a pozícióban, hogy ezt fel tudja vállalni, még hogyha lenne is rá úgymond képessége, de ez a képesség elég könnyen felszámolható. A térségben tartózkodik az 5. flottája az Egyesült Államok haditengerészetének, amelynek az ereje képes ezt a szoros zárat nagyon-nagyon rövid időn belül felszámolni. A térkép szerint a hormuzi szoros lezárása a kuvaiti, a bahreini, katári, iraki, sőt szaúd-arábiai olajszállítások besülését is jelentené, vagy jelentette volna, és ugye komoly károkat okozna például Kínának, amely a Közel-Kelet legnagyobb kőolajvásárlója. Miért kockáztatott volna Irán konfliktusokat épp ezekkel az országokkal? Ért volna neki annyit az, hogy totálisan felborítja ezzel a világ energiapiacait, gazdasági és belpolitikai válságok sorát előidézve? Az információk szerint voltak olyan erők az iráni vezetésben, akik ezt komolyan gondolták, de úgy látszik, hogy felülkerekedett a józanabb ész, amely pont ezekkel az érvekkel és gondolatokkal számolt, amelyek a kérdésben elhangzanak, hogy tulajdonképpen ezzel olyan szinten magukra haradigítanák a környékbeli, illetve saját stratégiai partnereiket is, ami középtávon sem kifizetődő már. Irán védelmi minisztere néhány napja Kínába utazott, hogy részt vegyen a Sanghái Együttműködési Szervezet találkozóján, amely egy Kína és Oroszország által, lehet mondani, vezetett regionális biztonsági szervezet. A CNN beszámolója szerint a találkozó rávilágított arra, hogy Teherán, illetve Irán vallás és politikai vezetése milyen fontosnak tartja a jó viszony ápolását Pekinggel, azzal a Pekinggel, amely mégiscsak Amerika ellenlábasa egyre inkább, és Oroszország hallgatólagos támogatója az ukrajnai háborúban, illetve Európa ellenében is. Miközben Trump lenézi, lekezeli, és szíve szerint magára hagyná Ukrajnát is, Európát is. Miféle szövetségek és egymást kijátszások vannak itt a diktátorhajlamú nagyhatalmak, illetve annak vezetői között?
A Sanghái Együttműködési Szervezetet, ha megnézzük, akkor ott egyértelmű, hogy a pragmatikus hatalmi érdekeknek a játszmája folyik ezen belül. Semmiképpen sem a közös normákra alapuló együttműködésről beszélünk, mint amilyen egyébként a transatlanti együttműködés volt a legutóbbi időkig, amely közös normákra, közös politikai kultúrára alapult. Ennek az együttműködési szervezetnek a fő célja valójában az, hogy egyfajta ellenpólust képezzen az Egyesült Államokkal, illetve a nyugattal szemben. Ennek érdekében próbál egymással egyébként eléggé össze nem egyeztethető ideológiát követő országokat összekovácsolni. Én azt gondolom, hogy a jelenlegi konfliktus rámutatott arra, hogy ez az együttműködési szervezet mennyire tud ténylegesen hatékony lenni, ugyanakkor azért nem becsülném le ezt az együttműködést, illetve Kínának és Oroszországnak a szerepét ebben a konfliktusban, mert ők is hosszú távon gondolkodnak. Kína és Oroszország nem engedheti meg magának azt, hogy Irán megbillenjen, hogy Irán felboruljon, és adott esetben egy olyan káosz alakuljon ki, amelynek az eredményeképpen egy nyugatpárti ország jön létre. Tehát hosszú távon én komolyan azzal számolok, hogy ez a konfliktus egy megfelelő rendező elv hiányában, amit egyébként abszolút nem lehet látni, tehát itt ez a szívlapáttal fejbeverjük jellegű történet zajlott most le az amerikai bombázással, tehát egy megfelelő rendező elv nélkül ez egy nagyon komoly káosszá tud eszkalálódni. Én a kérdést kicsit szélesebb értelemben tettem fel, hogy miféle szövetségek meg egymás kijátszásai vannak itt ezekben a diktátor hajlamú nagyhatalmak, illetve a nagyhatalmakat vezető emberek között. Itt egy játszmáról van inkább szó. Ennek egy jó példája az orosz-kínai viszony. Szó nincs róla, hogy két baráti országról lenne szó. Oroszországnak komoly tartanívalója van Kínától, nem pusztán a gazdasági dominanciája miatt, hanem amiatt is, mert elég komoly információk szerint Kínának vannak területi revíziós tervei Oroszországgal szemben, olyan területek vonatkozásában, amelyeket Oroszország a 19. században szerzett meg Kínától, és komoly ásványkincsek és egyebek vannak ezen a területen. Tehát és Kína ezeket vissza akarja szerezni? Vannak ilyen elképzelések, vannak ilyen víziók, amelyek ebbe az irányba mutatnak. A nyugati világrendnek az előnye a világháború után pont az volt, hogy ezeket az érdekkonfliktusokat képes volt kompromisszumok, tárgyalások útján rendezni, egy olyan gazdasági, együttműködési, de egymással való versenyzés is biztosító rendszert kiépíteni, amelynek az eredményeképpen a nyugati országok nem háborúztak többé egymással. Ezt lenne üdvös globálisan is megteremteni. Ebben reménykedett a világ akkor, amikor Kínát beengedte a világkereskedelmi szervezetbe, nem számolt azzal, hogy Kínából egy nacionalista, érdekérvényesítő, globális dominanciára törekvő ország válik. Sajnos Oroszország esetében a rendszerváltás követő nagyon rövid időszakot eltekintve mindenfajta illúzióról letehettünk, amely arra irányult, hogy Oroszország képes lesz ebbe a fajta demokratikus, kapitalista versenyrendszerbe beilleszkedni, láthatóan nem képes. Azok az európai országok, amelyek korábban egymással komoly háborúba álltak, gondoljunk csak Franciaország vagy Németországra, képesek voltak ezeket az ellentéteket átalakítani, és ebben a rendszerben szépen kimozogni, egymás versenytársai jelenleg is, de a háborús konfliktusoknak az árnyéka legalábbis az elmúlt 80 évben nem merült föl. Egy sajátos, teljesen másfajta politikai kultúra a miénk, és másfajta politikai kultúra, ha egyáltalán a kultúra szót alkalmazhatjuk ebben az összefüggésben, az, amit Oroszország és Kína képvisel, nem beszélve a többi észak-koreai és egyéb más kis országokról és hatalmakról. Még visszatérve a közel-keleti konfliktusra, ez gyorsítja-e a többpólusú világrend kialakulását? Az Egyesült Államok, Kína, Oroszország és India eltérő hatalmi központokat képeznek, és ezáltal a regionális szövetségek felértékelődnek? Én azt gondolom, hogy igen, pont azért, mert az Egyesült Államok ezt a konfliktust nem egy világos rendszer szerint, egy rendszerben való gondolkodás szerint kezelte, láthatóan nem is rendelkezik pillanatnyilag ilyen stratégiával. Ez tulajdonképpen paradox módon felbátoríthatja azokat az országokat, akik rendelkeznek olyan katonai képességgel, hogy ha legyőzni nem is tudják az Egyesült Államokat, de egyfajta versenytársként jelenjenek meg vele szemben. Tehát Kínának ebben a helyzetben valamit tennie kell annak érdekében, hogy magát egy potens szövetségesként, potenciális, domináns, globális partnerként tüntesse fel, annak érdekében, hogy meg tudja bontani azt a szövetségesi rendszert, amely
eddig az Egyesült Államok globális jelenlétét biztosítani volt hivatott és képes. Még arra a kérdésre röviden adjál választ, kérlek, mielőtt elmegyünk rövid reklámszünetre, hogy miért tekinti Európát ellenségének mindegyik diktátor vagy autokráciára hajló nagyhatalom? Nyilván Európa egy komoly gazdasági hatalom, és mivel az autoriter országok nem ismerik az együttműködés, a kooperációnak a fogalmát, ezért minden olyan hatalmat ellenségnek tekintenek, amely gazdaságilag kihívja őket. Nem pusztán Európát, hanem egymást is tulajdonképpen. Az, hogy most Oroszország és Kína együttműködik, az egy időlegesen fennálló geopolitikai helyzet, aminek az az oka, hogy egy komolyabb ellenséggel fognak össze, nevezetesen az Egyesült Államokkal, vagy ha úgy tetszik, a Nyugattal. Tehát itt alapvetően az alapprobléma az, hogy az autoritár országok nem ismerik a kooperáció, a kompromisszumokra alapuló gazdasági együttműködésnek és politikai együttműködésnek a kultúráját. Az európai politikai kultúra számukra követhetetlen, illetve követésre nem méltó. Ők legyőzni akarják a versenytársukat, megsemmisíteni akarják, maguk alá akarják tiporni, és nem akarják meghagyni versenytársnak. Ez ugye egy autoritár hatalomnak a gondolkodás, egyébként belpolitikailag is. Egy autoritár vezető nem akar maga mögött potens, őt leváltani képes ellenzéki pártokat tudni, mert egyszerűen nem hisz a demokráciában. Ez ugyanúgy érvényesül a nemzetközi együttműködés terén is. Na, akkor itt most kis időre megszakítjuk beszélgetésünket, de 20 másodperc múlva már folytatjuk is. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Lepd meg, aki fontos, egy közös Cinema City mozi élménnyel. Mert az együtt töltött pillanatok, a minőségi idő a legmaradandóbb emlék. Folytatjuk a világ jelenlegi frontvonalainak számbavételét Buda Péter biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági szakértővel. Már Oroszországra térve, a Daily Telegraph című brit lap szerint Putyin alighanem elszörnyedt, amikor azt látta, hogy Izrael milyen könnyen tette ártalmatlanná Iránban az orosz gyártmányú légvédelmet, és hogy az orosz ütegek, katonai képek és műveleti tervek tulajdonképpen semmire nem voltak jók. Azt is látták, hogy az Egyesült Államok és Izrael egymás után ugye likvidálta a fő iráni vezetőket, atomtudósokat és így tovább. A lap szerint így most még világosabb, hogyha Trump egy adott pillanatban úgy dönt, vagy úgy döntene, totális vereséget tud mérni a csatatéren Putyinra, de akár végezhet is vele, csak az kell hozzá, hogy az amerikai elnök az ukránoknak is átadja ugyanazokat a fegyvereket, mint az izraelieknek. A Daily Telegraph cikke valahogy úgy fejeződött be, hogy remélhetőleg a Kreml, illetve Putyin ezek után visszatér a tárgyalóasztalhoz. Mit szólsz te ehhez? Hát azért téves ez a logika, mert Putyin rendelkezik 4-5 ezer atomtöltettel, Irán pedig nem rendelkezik. Tehát Irán esetében ennek az elkészítését megelőzendő csapást hajtott végre az Egyesült Államok. Oroszország esetében ez már sajnos el van késve, és ugye Oroszország ezt használja adóászként a nyugattal való szembenállása keretében. Ugyanakkor viszont azt én is hozzáteszem, hogy mivel egy atomfegyvernek a bevetéséről Oroszország sem könnyen fog dönteni, tekintettel annak a hátulütőire, ezért jóval határozottabban kellene fellépni Oroszország elrettentése érdekében is. Ez nem katonai támadás jelent, hangsúlyozom, hanem a katonai képességeknek a felsorakoztatását, és annak a nyilvánvalóvá tevését, hogy ezt a nyugat hajlandó adott esetben használni Oroszországgal szemben, amennyiben Oroszország támadni akar. Ukrajnában például ez azt jelenteni, hogy ellátjuk az országot olyan légvédelemmel, amelyek képes a behatoló orosz repülőgépeket vagy rakétákat leszedni például. Tehát ez nem egy támadólagos fellépés, hanem a védekező képességeknek az egyértelmű felsorakoztatása abban az arányban, amely meggyőző Oroszország számára olyan értelemben, hogy nem képes az orosz támadó potenciál ezt a védekező képességet leküzdeni. Ezt az Egyesült Államoknak meg kellene tennie, mert ugyanúgy el fog kanászódni Oroszország, mint ahogy Irán is éppen elkanászódni akart volna.
Az oroszokról egyébként az is látványosan kiderült, hogy semmit sem ér Irán számára a támogatásuk, vagy legalábbis nagyon minimális mértékben számít, azaz a diplomáciai üzengetéseken kívül semmivel, még hírszerzői információkkal sem tudták segíteni a teheráni rezsimet. Ugyanakkor Irán volt az Ukrajna ellen bevetett drónok főszállítója, ugye, és Teherán segítségével épültek meg azok az oroszországi dróngyártó üzemek is, ahol iráni technológiát használtak orosz drónok gyártásához. De miért nincs viszonzás orosz részről? Emögött van egy taktikai játszma. Oroszország abban reménykedhet, hogy cserébe azért, hogyha ő hátrébb lép ebben a konfliktusban, az Egyesült Államok is hátrébb fog lépni az ukrán konfliktusban. Aminek egyébként a jeleit láthatjuk is. Tehát azok a megnyilvánulások, amelyek az Ukrajnának juttatandó amerikai fegyverszállítmányokkal kapcsolatosak, azok nem túl bátorítóak Ukrajna számára. Az más kérdés, hogyha Trump ezt elhiszi Oroszországnak, hogy Oroszország képes feladni a közel-keleti pozícióit Ukrajnáért cserébe, akkor óriási téved. Amennyiben ez a játszma sikerrel jár Oroszország részéről, tehát Oroszország megszerzi Ukrajnát, annak beláthatatlan következményei lesznek Oroszország geopolitikai súly növekedése szempontjából itt Európában, és ennek a birtokában, ennek a hátterében Oroszország sokkal hatékonyabban fog tudni fellépni a közel-keleten is. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy stratégiai nyugalom Oroszország részéről, ami hosszabb távon számára a saját geopolitikai érdekelvényesítése szempontjából sokkal kifizetődőbb, mintha most beleállt volna nagyon durván ebbe a konfliktusba. Oroszországnak nyilván mindenképpen jól jött volna egy olyan kiterjedtebb közel-keleti háború, amelynek következtében nem csak néhány napig emelkedik, hanem magas szinten is marad a gáz és az olajára, hiszen Oroszország elsősorban ugye az ezekből befolyó dollármilliárdokból finanszírozza ukrajnai agresszióját, de ez nem így történt. Esetleg ezen orosz érdekkel való szembemenés lehetett az oka a közel-keleti tűzszünet gyors megkötésének is? Azért ezen túl a komoly regionális eszkalációnak a veszélye az nagyon-nagyon fennállt. Tehát abban a pillanatban, hogy mondjuk egy szárazföldi amerikai jelenlét tett volna szükségessé egy komolyabb beavatkozás Iránban, onnantól fogva a következmények tényleg felmérhetetlenek már. Ugyanakkor nyilvánvalóan nem állt érdekében az Egyesült Államoknak sem az, hogy az orosz olajbevételek azok radikálisan megugorjanak. És akkor itt van Szíria, ahol Oroszország szintén komoly pozícióveszteséget könyvelhet el, hiszen az új szíriai vezetés látványosan fordult el Oroszországtól, miután az Egyesült Államok és az Európai Unió éppen az Irán és az orosz befolyás csökkentése érdekében eltörölte ugye a Damaszkusz elleni szankciók jó részét. De ezek a komoly pozícióveszteségek nem éppen az ukrán háborús nyomás fenntartása irányába lökik Putyint? Ennek a veszélye nem fenyeget? Nyilvánvaló, hogy amelyik pillanatban azt látja, hogy geopolitikailag kezd visszaszorulni, akkor hajlandó lesz nagyobb erőfeszítéseket koncentrálni arra a területre, ahol még jelen van. De ez nem azt jelenti, hogy hagyni kéne akkor más téren is elkanászodni, hiszen az meg az önbizalmát fogja felpiszkálni. Tehát én azt gondolom, hogy Európában alapvetően a probléma most az, hogy Oroszország gyakorlatilag hát kvázi büntetlenül csinálhatja azt, amit csinál, és elég jó úton halad afelé, hogy egy megosztott nyugati szövetségesi szervezet ne legyen képes azt a fajta elrettentést és ellenerőt felállítani vele szemben, amely tulajdonképpen meg tudná hiúsítani a háborús céljait. Igaz, hogy tovább tart ezeket a célokat elérni, mint eredetileg tervezte, de gyakorlatilag azért hát számolnunk kell azzal, hogy Ukrajna egy kisebb ország, létszámában is jóval kisebb ország, és korlátlan ideig nem fogja bírni ezt a nyomást, amelyet Oroszország gyakorol rá. Mindeközben természetesen az orosz gazdaság is kivérző félben van, tehát éppen ezért kellene még nagyobb erőkkel szembeszállni vele, illetve védelmet adni az orosz támadásokkal szemben. Tehát Európának még inkább kellene támogatnia, még több erőforrást Ukrajna mellé csoportosítania? Igen, történelmi analógiaként hadd elevenítsen fel a hidegháborúnak a befejezését, amely nagy részben annak volt köszönhető, hogy Oroszország nem bírta azt a fegyverkezési versenyt, amit a nyugat rákényszerített.
háborúhoz ez nem vezetett. Ugye nem volt közvetlen háború a Szovjetunió és az Egyesült Államok vagy a NATO között ebben az időszakban. Oroszország gyakorlatilag megadta magát anélkül, hogy egy puskát elsütött volna ebben a viszonylatban. Pontosan azért, mert látta azt, hogy nem képes ezt a versenyt tartani. Most is erről beszélek, én pont a háború ellen beszélek, arról beszélek, hogy a háború megakadályozása és eszkalálódása érdekében kellene sokkal határozottabban Oroszország tudomására hozni azt, hogy a nyugat ebben a konfliktusban közvetlenül érdekelt félnek tartja magát, mert veszélyesnek tartja magára nézve egy olyan Oroszországot, amely nem vesz tudomást a nemzetállami határokról, ha úgy tetszik, a nemzeti szuverenitásról, hogy divatos kifejezést használjak. Egyébként annak van jelentősége, hogy Dmitri Medvegyev, aki államfő is volt Oroszországban, jelenleg pedig az orosz biztonsági tanács helyettes elnöke, rendszeresen atomtámadással fenyegetőzik. Ukrajnának és Európának is az elmúlt években többször is ugye atomtámadást helyezett kilátásba. Most éppen Iránnak ajánlotta fel, hogy Oroszország ellátja őket nukleáris robbanófejekkel, de Irán mintha nem kért volna belőle. Egész biztos vagyok abban, hogy Medvegyev nem szólalhatna meg, hogyha erre nem kapna nem csak felhatalmazást, hanem biztatást is, vagy egyenesen utasítást magasabb szintről. Ez nyilvánvalóan az orosz információs hadviselésnek a része, ami egy nagyon komoly szerepet játszik egyébként ebben a háborúban, illetve az orosz érdekérvényesítésben. A nyugati relációban Oroszországnak az egyik legnagyobb esélye az, hogyha a nyugati közvélemény fokozatosan megosztottá válik, és ráveszi a saját maga politika elitjét arra, hogy álljon ki ebből a konfliktusból, kössön külön alkut Oroszországgal. A nyugati közvélemény pont a félelemkeltés révén lehet erre rávenni, hogyha a nyugati közvélemény félni fog attól, hogy a konfliktus fennmaradása esetén ki lesz téve valamilyen fajta orosz atomtámadásnak, akkor ezt a félelmét legyőzendő rá fogja kényszeríteni a politikai elitjét arra, hogy változtasson. A politikai elit nyilvánvalóan reflektálni fog ezekre a változásokra a közvéleményben, és ez nagy mértékben befolyásolhatja a készségét ennek a háborúnak, illetve a háborúval való szembeszállásnak a támogatásában. Tehát valójában ezek a, hogy úgy mondjam, benyögések Medvegyev részéről, amelyek annak tűnnek, és sokan le is rázák azzal, hogy biztos megint túl sok vodkát ivott, ezeket nem szabad leráznunk, és nem szabad félvárról vennünk, ezek nagyon komoly szerepet játszanak a közvélemény megdolgozásában. A szakértői részről mondhatjuk azt, ugye, hogy ez nevetséges blöffölés, de nem a szakértőknek irányulnak ezek a kommunikációk, hanem a közvélemény befolyásolása céljából. Egyébként több nemzetközi lap is azt írta, hogy Putyin el van szigetelődve örökre, hiszen száműzte magát Európából, és amerikai kollégája akkor sem tudná megmenteni az elszigetelődéstől, ha akarná. Oroszországon kívül valóban politikai halottnak tekinthető Putyin? Hát azt azért én nem mondanám még. Nyilvánvaló, hogy valamire való demokratikus nyugati ország komoly kapcsolatot nem ápol Oroszországgal, de az úgynevezett globális délen azért számos olyan ország van, amely ilyen-olyan megfontolásokból, gazdasági, katonai vagy korrupciós előnyökből kifolyóan pragmatikus alapon, de kapcsolatban van, illetve akár szövetségesének is tekinti Oroszországot. Az biztos, hogy Oroszországnak jövője a globális rendben, amennyiben ez a globális rend demokratikus alapokon fog szerveződni, nincsen. Csak ugye jelenleg ez nem eldöntött, hogy globális alapon fog-e szerveződni a világrend. Oroszország mindent megtesz annak érdekében, hogy ez ne így történjen. Az orosz külpolitikai stratégiának egy nagyon-nagyon fontos eleme az, hogy pontosan tisztában vannak azzal, hogy a világot legyőzni nem tudják, káoszt viszont elő tudnak idézni, és meg tudják azt akadályozni, hogy a világ az ellenfél, vagyis a nyugat érdekeinek megfelelően konszolidálódjon. Erre irányulnak ezek az orosz lépések. Akkor azt kérem, hogy beszéljünk még a saját országunkról röviden. Az izraeli-iráni konfliktus kirobbanását követően az amerikai bombák becsapódása után egy nappal Orbán Viktor összehívta az úgynevezett védelmi tanácsot, amely ilyen közbiztonság, határrendészet, honvédelem, katasztrófavédelem és menekültügy szempontjait igyekszik összehangolni, és ez a védelmi tanács rendkívüli intézkedéseket rendelt el, amelyek szerinte megvédik a családokat, illetve a békét, a sokat hangoztatott békét. Nem úgy persze, hogy ezt például Dániában vagy Németországban tették, ahol a lakosság
lakosságot készítették föl a védekezésre, hanem úgy, hogy, és akkor innentől kezdve idézem, a közel-keleten kialakult fegyveres konfliktus miatt felmerülő biztonsági kockázatok kezelése és mérséklése érdekében az országos rendőrfőkapitány fokozott ellenőrzést rendelt el az ország egész területére. Történt ez június 24-én, kedden, 4 nappal a Karácsony Gergely által bejelentett budapesti Pride előtt. Orbán szempontjából bizonyára szerencsétlenül ugyanazon a napon, amelyen Trump pedig éppen bejelentette a tűzszünetet. Túl gondolom, kérdezlek téged, hogy Orbán abban bízott, hogy Irán bombázása és egy kiszélesedő közel-keleti konfliktus úgymond biztonsági kockázatok címszóval ürügyet jelenthet a tömeges gyülekezések megtiltására Magyarországon? Mit gondolsz? Hát az eddigi precedensek alapján azt láthatjuk, hogy a magyar kormány hajlamos arra, hogy különböző egyébként ilyen vagy olyan szinten létező kihívásokat, belpolitikai, nemzetközi kihívásokat belpolitikai célokra, belpolitikai hangulatkeltésre használjon fel, és a negatív precedensek alapján nem zárható ki, hogy volt-e mögött egy ilyenfajta belpolitikai szándék is, ami igazából nincsen közvetlen összefüggésben a tényleges veszéllyel, vagy a veszélynek a tényleges fokával. És ha már a lakosság és a béke megvédése került szóba, egy független amerikai intézet, a Robert Lansing Institute Orbán Csád politikájának biztonsági kockázataira figyelmeztet, nevezetesen arra, hogy idézem, ha a magyar egységek Csádban, ahol számos terrorszervezet is jelen van, terrorizmus ellenes akciókban vesznek részt, vagy ha például a dzsihádisták az online propagandában célba veszik Magyarországot, akkor Magyarországon is megjelenhet a terrorizmus. Az intézet szerint Orbán látványos képmutatásáról van szó, békepolitika odahaza és katonai kalandorság külföldön. Szerinted is van ilyen kockázat? Hogyha egy ország egy másik országban terrorelhárítási vagy bármilyen fajta hasonló céllal katonai műveletet kezdeményez, akkor számítania kell arra, hogy azok az erők, amelyekkel szemben ott ő küzd, a saját országában fognak vele szemben frontot nyitni. Tehát ez egy teljesen egyértelmű szakmai logika, ehhez igazából kérdőjel nem férhet. És akkor az is érdekelne, hogy Magyarország mozgástere véleményed szerint mennyiben korlátozott, leginkább Orbán Viktor Putyinhoz, Netanyahuhoz vagy Trumphoz fűződő személyes viszonya miatt. Egyáltalán a magyar külpolitikának van-e még bármiféle hitele a világ józanabbik felében, illetve az Európai Unión belül, különös tekintettel a múlt heti EU csúcsra, ahol a magyar miniszterelnök saját szavai szerint egymaga állt az Európai Unió 26 további tagállamának útjában, mint 1989-ben, így hivatkozott rá, amikor kínai tankok hatoltak be a pekingi Tiananmen térre, hogy vérbefolytsák egy addig példátlan demokráciapárti mozgalmat, és eközben egyetlen ember bevásárló szatyorral a kezében dacosan álltott ugye egy sor hatalmas tank előtt, és felemelte a kezét, hogy megállásra intse a tankokat. És ez a szabadságharcoshoz volt képes hasonlítani önmagát az Európai Unió valamennyi tagállamával szemben ellenálló Orbán Viktor. Döbbenetes, de kíváncsi vagyok a véleményedre. Hát valóban döbbenetes. Ha ezt a történelmi analógiát használja Orbán Viktor, akkor magát sokkal inkább valamelyik tanknak a vezetőfülkéjébe kellett volna vizionálnia, mert pillanatnyilag mi vagyunk annak a háborús agresszor országnak az oldalán, amely egy országot megtámadott. A kérdésnek arra az aspektusára térve, amely arra vonatkozott, hogy a világ józanabbik felébe van még befolyása Orbán Viktornak. Arra válaszom az, hogy nagyon csekély, viszont a kérdés az az, hogy ez az állapot meddig marad fönn, vagyis a világnak az józanabbik fele mekkora részét teszi ki a világnak az elkövetkezendő években, vagy akár hónapokban. Ez nagy mértékben befolyásolhatja azt is, hogy a magyar kormányfő által képviselt politikai irányzat mennyire lesz szalonképes a világban. E tekintetben én azért korán sem vagyok annyira optimista. Az amerikai külpolitika ugyanis egy olyan ideológia vagy politikai kultúra előtt nyitotta meg a kaput, amely sajnos nagyon szerencsétlen irányba viszi a világot, amely
világ egyébként így is nagyon komoly kihívások előtt és alatt állt. És ha már Orbán látványos képmutatásáról beszélünk, hogy ugyanis békepolitika odahaza és katonai kalandorság külföldön, nem életveszélyes politikai kalandorság szerinted az, amit Orbán a Balkánon, elsősorban Boszniával művel, besegíteni Szerbia és Putyin hatalmi politikájának az ellentétek élezésével, akár fegyveres konfliktusok kirobbantása árán is? Hát de mindenképpen. Ez része annak a tendenciának, amire az előbb utaltam, és része annak a nagy stratégiának, amelyről korábban talán már másodásokban is beszéltünk, és aminek a lényege az, hogy az elmúlt hosszú évtizedeknek a világrendje az felbomlóva van, Európában is. Itt átalakuló félben van az az erőegyensúly helyzet, amelyben Oroszország egy másodhegedűs szerepét játszotta, Oroszország nagyobb szerepet fog kapni, ennek eredményeképpen gyakorlatilag határmódosításokra is sor fog kerülni, Oroszország geopolitikai súlya Európában meg fog növekedni. A kérdés az, hogy ebben az esetben mi a helyes hozzáállás, hogy ezekre a tendenciákra rásegítünk, vagy pedig, hogy akadályozni próbáljuk őket. Egy nagyon cinikus hozzáállás erre rásegíteni, lehet, hogy rövid távon kifizetődő, viszont annak a világrendnek, annak az értékrendnek a megsemmisülésével fenyeget, ami az elmúlt mintegy 8 évtizedben a világ történelem egyik legbékésebb és legprosperálóbb korszakát volt képes előállítani. Kinek, minek köszönhető az, hogy a világban hirtelen felszaporodtak a diktátorok és az autokrata hajlamú vezetők, akiknek láthatólag a demokratikus, együttműködő és szabadságelvű Európa a közös ellenségük, de egymással is éles érdekkonfliktusokban állnak? Származik abból, hogy Kínának és bizonyos szempontból Oroszországnak a befolyása megnövekedett. Ez a növekedés, ez ugye konkrét gazdasági okokra vagy energetikai okokra vezethető vissza, és e két autoriter hajlamú, illetve kimondottan autoriter ország befolyásának a megnövekedése természetesen magával vonta hasonló szőrű autoriter országoknak az előtérbe kerülését, akik szövetségre léptek ezekkel az országokkal, különböző sajátos gazdasági dílek reményében. És abból a célból, hogy leváltsák azt a fajta világrendet, amelyet eddig a Nyugat és azon belül is az Egyesült Államok dominált. Ezen belül én azt gondolom, van ennek egy társadalom lélektani vagy mentalitástörténeti oka is, amihez hozzászámíthatjuk a modernizáció és globalizációnak az úgynevezett mellékhatásait. Gyakorlatilag az emberek, és ez már leginkább a Nyugatra vonatkozik, egyfajta kiábrándult állapotban vannak, kiábrándultak a szabadságból, amely nem mondja meg nekik, hogy mit csináljanak. Eltelt az az idő, amely alatt igazából sok mindent kipróbálhattak, és rájöttek arra, hogy az korlátlan szabadság, illetve az észszerű korlátok közé szorított szabadság túl sok felelősséget helyez az egyénre. Az egyén pedig a felelősség elől menekül. És szeretné azt, hogyha lenne valaki, aki megmondaná, hogy mit kell csinálni, aki megmondaná, hogy mi a megoldás. Rá fognak aztán jönni megint, ez egy ciklikus változás gyakorlatilag a történelemben, hogy ez sem megoldás. Fel fognak halmozódni azok az egyéni sérelmek majd, amelyeknek az eredményeképpen szembe fognak fordulni ezekkel a hatalmakkal, de sajnos most abban a fázisban tartunk, amikor nagyon nagy, illetve növekvő igény van arra, hogy szabadítsanak meg bennünket a szabadságtól. Záró kérdés pedig az, hogy kell-e tartanunk egy világháborútól, ezen belül kell-e tartanunk attól, hogy Európa is háborús övezetté válik, amelynek a kialakulásában, ha teheti, fontos szerepet szeretne, vagy fog is játszani az állítólag békepárti magyar miniszterelnök? A kérdést, ha rendszer szinten vizsgáljuk, tehát nem csak ilyen intuitív alakon, hogy szerintem mi lesz, akkor azt a kérdést kell feltennünk, hogy mi volt képes megakadályozni egy harmadik világháború bekövetkezését. Erre a válaszunk az, hogy az a sajátos nemzetközi rend, ami az Egyesült Államok vezetésével a világháború után kialakult. Na most azt látjuk pontosan, hogy ennek a nemzetközi rendnek az alapjai kerülnek megkérdőjelezésre. Vagyis ebből azt következik, hogyha eltűnik az a gát, az a rendszer, amely képes volt egy harmadik világháború kitörését megakadályozni, akkor
teljesen elméleti alapon is arra következtetésre juthatunk, hogy megnövekszik az esélye egy globális katonai konfliktus bekövetkezésének. Hogy ez a globális katonai konfliktus miből fog állni, tehát konkrétan mit értünk világháború alatt, ez már egy más kérdés, de tulajdonképpen különböző szövetségesi rendszerek, vagy akár egyéni országok közötti elharapózó katonai konfliktus már nagyon egymásra utalt világunkban világháborúként értelmezhető, hiszen egy katonai konfliktus a világ különböző tájékain, régióiban olyan mértékben képes befolyásolni a világ másik felén zajló gazdasági, társadalmi folyamatokat, hogy tekinthetjük világháborúnak még akkor is, hogyha nem minden ország vesz ebben részt. Felejtsük el az első és a második világháborút ebből a szempontból, mert a világunk sokkal inkább összekapcsolt és egymásra utalt, technológia is nagyon sokfajta okból, mint akkor volt. Tehát most egy sokkal kisebb szikra képes azt a fajta eszkalációt, egy annál súlyosabb következményekkel járó eszkalációt elindítani, mint amely akkor erre képes volt. És még egyszer idézzük fel azt az alapvető elméleti tételt, hogy az a világrend, amely képes volt megakadályozni eddig egy harmadik világháborút, jelenleg nagyon komoly erózió alatt van, nagyon komoly eróziónak van kitéve, vagyis azok az akadályok tűnnek el, amelyek egyedüli biztosítékai voltak, történelmi biztosítékai voltak egy ilyen eszkaláció elkerülésének. Hát ismét sok tekintetben bővítetted ismereteinket, és mutattál rá összefüggésekre, Péter, amit ezúttal is köszönök. Én is köszönöm. Ha önök is hasonlóképpen látják és gondolják, hogy sokat tanultak ebből a mostani podcastből, kérem támogassák szűnni nem akaró munkavégzésünket. A támogatásra 4 mód is kínálkozik, amely közül az egyik itt a YouTube képernyője alatt a köszönet gombra kattintva nyit lehetőséget, a további 3 támogatási formáról pedig az ugyancsak a YouTube képernyőnk alatt a tartalomismertető fület lenyitva olvashatnak bővebben. De ha feliratkoznak a YouTube képernyője alatt, a feliratkozás gombra kattintva, azért is hálásak leszünk és megköszönjük. Kérem, még ne menjenek el, mert támogatóink nem több mint 10 másodpercben kifejezett elköszönése után lesz még mondandóm. Annyira szeretlek, hogy ehetsz a popcornomból. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. Legközelebb, most már tényleg július 17-én jövünk, bár legutóbb is ezt mondtam, aztán az élet mégiscsak közbeszólt. Addig ajánlom figyelmükbe korábbi podcastjeinket, például a legutóbbit, a Borbély Alexandra Nagy Ervin színész házaspárral készült beszélgetést, vagy az előtte 2 héttel korábban kitett podcastet, amely a debreceni de viáros fiúkkal, a legnépszerűbb influencerekkel készült, és még hosszan sorolhatnám azt a további 118 beszélgetést az elmúlt több mint 4 évből, ami a legkülönbözőbb vendégekkel mindenféle témáról szól. Aki pedig egykori televíziós múltamban szeretne kalandozni, annak rendelkezésére áll archívumunk a YouTube oldalunk 6. vízszintes sorában, ahol már 300-nál is több részletet találhatnak, több mint 3 évtizedes televíziós tevékenységem, szórakoztató, vagy mondjuk úgy továbbgondolásra érdemes munkadarabjaiból. És akkor új podcasttel itt leszünk tényleg július 17-én, a szokásosan rendszeres csütörtök este 8 órakor. Addig pedig valahogy bírják ki ezeket az elviselhetetlenül forró napokat.